Az ipari forradalom kifejezés a gazdaságot érintő, robbanásszerű fejlődéssel járó átalakulást jelenti. Az ipari forradalom egy nagyon összetett folyamat, amely alapjaiban változtatta meg az emberiség életét. A 18. század közepétől kiindulva eredményei és következményei a mai napig érezhetők, mert egymást követve újabb és újabb szakaszai bontakoztak ki. Az ipari forradalom első szakasza a 19. század közepéig tartott, ezt a gépesítés korszakának nevezzük. A 19. század második felétől az első világháborúig tartott a második szakasz, amely a technikai és tudományos forradalom korszaka. A harmadik, több megszakítással 1918 és 1990 között zajlott, ezt az automatizáció időszakának nevezzük. Az ezredfordulón léptünk az ipari forradalom negyedik szakaszába, amelyet a digitalizáció és a hálózatba kapcsolódó okos eszközök rendszere jellemez a legjobban. Az ipari forradalom kifejezés figyelmen kívül hagyja a jelenség által kiváltott társadalmi, politikai és kulturális változásokat. Ennek ellenére a 19. században született elnevezés máig megmaradt a közgondolkodásban. Az ipari forradalom hatására elsőként a világon Nagy-Britannia kezdett átalakulni. A változások létrejöttében meghatározó szerepe volt a felvilágosodás eszmerendszerének, amely a tudományos gondolkodást általánossá tette. Ennek lényege, hogy megfigyeléssel és a tapasztalatok összegzésével a tudósok képessé váltak arra, hogy megmagyarázzanak bizonyos természeti jelenségeket. Ezek a magyarázatok a természet működését leíró természettudományos szabályokká váltak, amiket alapul véve új találmányokkal, vagyis gépekkel és új eljárásokkal az emberi szükségletek könnyebben kielégíthetők. A felvilágosodás eszméje Angliában született, de emellett több olyan egyéb feltétel is adott volt ebben az országban, ami a gazdaság átalakulását, vagyis az iparosodást először itt tette lehetővé. Az angol gazdaság átalakulása már a 16. században megkezdődött. A földek bekerítésével, a tőkés gazdálkodásra való áttéréssel a feudális rendszer kötöttségei fellazultak, végül el is tűntek. A föld magántulajdona általánossá vált, ahol a munkát már a mezőgazdasági bérmunkások végezték. A 18. században Angliában a mezőgazdaság termelékenységének látványos fokozódása volt tapasztalható. Ezt a termelési módszerek korszerűbbé tételével sikerült elérni. Alkalmazni kezdték a talajművelés új eljárását, a vetésforgót, amelynek során az eddigi ugar területére takarmánynövényeket, például zabot, lucernát, vagy hüvelyes növényeket, például borsót, babot ültettek. Ez lehetővé tette a föld termékenységének helyreállítását anélkül, hogy termőterületet vontak volna ki a művelés alól. A talajjavító módszerekkel, ilyen például a trágyázás vagy a mélyszántás, növelték a terméshozamot, és új, úgynevezett kapásnövények termesztését is bevezették. A takarmánynövényekkel az állatoknak télen is tudtak megfelelő minőségű élelmet biztosítani, ezzel általánossá válhatott az istállózó állattartás. Az emberek egész évben hozzájuthattak a hús- és tejtermékekhez, és az új növények miatt változatosabban táplálkoztak. A mezőgazdaság fejlődése biztosította a folyamatosan növekvő népesség és az iparosodó városok élelmiszerellátását. A népesség számának gyarapodása és Nagy-Britannia gyarmatbirodalommá válása hatalmasan növelte a keresletet bizonyos alapvető termékek iránt. A ruházati termékeket előállító textiliparban a munkafolyamatokat már egy évszázaddal korábban kisebb részekre osztották, elősegítve a manufaktúrák létrejöttét, de a hatalmasan nőtt igények ellátására a kézműves jellegükből adódóan ezek is elégtelennek bizonyultak. Ez a szükségszerűség volt az alapja annak, hogy a tudományos gondolkodás segítségével új találmányok születtek, amikkel egy-egy konkrét munkafolyamat gépesíthetővé vált. A fáradhatatlan gépek alkalmazásával a textilipari termelés látványos fellendülését érték el. A két alapművelet, a fonás és a szövés gépesítése több találmány tökéletesítésével lépésről lépésre valósulhatott meg. 1769-ben James Hargreaves szabadalmaztatta a fonógépet, és 1785-ben Edmund Cartwright a szövőszéket. Újabb kedvező körülmény, hogy Angliában már 1624 óta létezett az úgynevezett szabadalmi törvény, ami 14 évre biztosított védelmet egy-egy találmánynak. Ez lehetővé tette a feltalálójának a haszonszerzést. A gépesített termelés megvalósító angol textilipar versenytárs nélküli olcsó áruival biztos piacokra talált Európában és a tengeren túli gyarmatokon is. A 19. század első felére Anglia a posztógyártás és a pamutipar központjává vált. Az ipari termelés növekedése fokozta az energiaigényt.
Az emberi és állati erő, a víz és a szél energiája már nem bizonyult elegendőnek, olyan erőforrásokra volt szükség, amely független a természeti viszonyoktól, és bárhol, bármikor ki tudja elégíteni a megnövekedett szükségleteket. 1769-ben James Watt, a Glasgowi Egyetem laboratóriumának technikusa, a gőz energiáját hasznosítva alkotott egy 5%-os hatásfokú, egyenletes forgómozgást létrehozó szerkezetet. Ezek után 1785-ben már el is kezdhette a termelést az első gőzgéppel működtetett fonoda. Az ipari forradalom egyik legfontosabb következménye, hogy a hagyományos kézműipart felváltotta a gépesített termelés, aminek új üzemformája a gyár. A Szigetország földrajzi tulajdonságai ugyancsak előnyt jelentettek az ipari forradalom kezdetén. A termelés helyszínéről a megtermelt nagy mennyiségű árut a piacokra kellett juttatni, és a brit szigetek hosszú tengerpartja, a természetes kikötők, a jól hajózható folyók és a kiépített csatornák az áruszállítást egyszerűvé és olcsóvá tették. Ezen felül a gőzenergia hajtóerejét a közlekedésben is igyekeztek valahogy kihasználni, és ennek eredménye, hogy 1807-ben Robert Fulton megépítette az első lapátkerekes gőzhajót, amivel 1819-ben már az Atlanti-óceán átszelése is lehetséges volt. Ezzel párhuzamosan a szárazföldi úthálózat fejlesztése is megkezdődött a szilárd burkolatú utak építésével. Az igazi áttörést viszont a vasút megjelenése jelentette. 1825-ben az északkelet-angliai Darlington és Stockton közötti 40 kilométeres távolságon átadták az első vasútvonalat. A szárazföldi közlekedés történetében ekkor történt meg először, hogy az ember a lónál gyorsabban utazott George Stephenson találmányának, a gőzmozdonynak köszönhetően. A vasút előnye, hogy azzal óriási mennyiségű árut lehet gyorsan és pontosan szállítani. A személyszállítási kapacitás növekedése révén pedig az emberek utazási lehetőségeit is forradalmasította. Az iparosodás hatására a 19. század folyamán Európa szerte és az Egyesült Államokban is vasútépítési láz tört ki. A tartósan működő gépek alkalmazása óriási mennyiségű nyers és kovácsolt vasat igényelt, ami a kohászat iparágára hatott erőteljesen. Anglia ebben a tekintetben is szerencsésnek mondhatta magát, hiszen jelentős nyersanyagforrásokkal, szén- és vasérckészletekkel rendelkezett. A vasérc megolvasztásához és a nyers vas megmunkálásához magas hőmérsékletre, vagyis nagyon sok tüzelőanyagra volt szükség. Kezdetben ehhez faszenet használtak, de emiatt az erdőirtás Angliában riasztó méreteket öltött. Technológiai újításként az egyre drágább faszén helyett a 18. század második felében már a szénből előállított kokszot kezdték alkalmazni a kohóban. A vasfeldolgozás ezzel olcsóbbá vált, és a gyárakat is elkezdték szénbányák mellé telepíteni. A vasból készült gépek iránti igény a fémfeldolgozás módszereit is javította, egyre pontosabb és nagyobb teljesítményű szerszámgépekre volt már szükség. Már a 18. század végén megkezdődött a gépek gépekkel való előállítása, létrejött egy új iparág is, a gépgyártás. A növekvő népesség, Európa közelsége és Anglia tengeren túli gyarmatai biztos piacot jelentettek az iparcikkek számára. Az ipari termelés ezért jó befektetésnek számított, de a vállalkozások elindításához tőkére is szükség volt. A befektetések anyagi hátterét a bankok tudták biztosítani azzal, hogy a vállalkozóknak hitelt nyújtottak. Ezeknek a pénzintézeteknek a száma a 19. század elejére már megközelítette a 800-at Nagy-Britanniában. A 19. század első felében az elektromos jelenségeket inkább szórakoztató látványosságnak tekintették, de már elkezdődtek a tudományos kísérletek, aminek felismerései a következő korszakban jutnak el az ipari hasznosítás szintjére. Az elektromos áram gyakorlati felhasználására először a Samuel Morse által feltalált távíró esetében került sor. A távíró berendezés egyszerű és olcsó. A lehető legegyszerűbb egydimenziós soros átvitellel működik, a rendszer gyakorlatilag bármilyen távolságot át tudott hidalni. A kommunikáció terén emellett lényeges újítás volt a papírgyártó gépsor és a hengeres sajtó feltalálása, amelyet először a London Times használt. A közlekedésben és a hírközlésben bekövetkezett változások miatt a távolságok időben és térben lerövidültek. A világ átvitt értelemben véve zsugorodni kezdett, egyre kisebbé vált. Az Angliából kiinduló gazdasági forradalom fokozatosan terjedt el az egész világon, és a forradalmi vívmányok ott is megjelentek, ahol még nem voltak adottak az iparosodáshoz szükséges társadalmi és politikai feltételek. A kelet-európai politikai mozgalmak, köztük a magyarországi reformkor
ezért a modernizáció megvalósítására hivatkozva követelte a polgári átalakulást és az elavult feudális berendezkedés lebontását. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!